A 18. században alapított Vajda János Gimnázium 1892 óta impozáns dísze a város főterének, nagy büszkesége tervezőjének, Sádli János építésznek. Falain belül az épület rejteget egy kevesek számára ismert látványosságot, az 1930-ban készített Szent Imre üvegablakot. A gazdasági nehézségek ellenére Reisl Imre idejében sok új épület emelkedett Keszthelyen, mindezek mellett a család sokat fordított karitatív tevékenységekre is, ennek egyik példája a Szent Imre ablak. Szent Imre, a liliomos herceg. Szent Imre herceg első István király és Gizella királyné fia. Nevelésére különös gondot fordítottak szülei. Tanítója Gellért püspök volt, aki a kor legmagasabb iskolai fokozatait, a triviumot és a quadriumot végeztette el vele. A herceg egy velencei krónika szerint tudós és szent volt, azaz a világi tudományokban is jeleskedett, valamint igyekezett az életszentség útján járni. 15 éves korától atya első István mellett nevelkedett, ahol az államirányítás tudományát, a hadvezérséget, a diplomáciát sajátította el. Első István Imre herceg nevelését annak 23 éves korában fejezte be. Eztán feleségét kellett választania, akinek a kilétét pontosan nem tudjuk, azt viszont igen, hogy szűzi tisztaságban élték házasságukat. Föltehető, hogy Imre úgy gondolta, hogy Istennek tett szüzességi fogadalma többet jelent majd az ország javára is, mint az a veszteség, ami ezzel járt. Mivel koronázása előtt Imre herceget vadászat közben egy feldühödött vatkan ölte meg. Napjainkban Szent Imre, a liliomos herceg példaképe a magyarságnak, főleg az ifjúságnak, megtestesítője a szűziességnek, tisztaságnak és az ártatlanságnak. Reisl Imre és Berkes Ottó az akkori korszellemnek megfelelően Szent Imréről készítetett egy üvegablakot a világhírű üvegfestővel, Róth Miksával. A Szent Imre ablak felavatásáról a Keszthelyi Hírek című újság is beszámolt az 1930. június 1-i számában. A Szent Imre ablak, amint már megírtuk, az iskola félemeletén az első lépcsőfordulónál néz szembe a felkelő nappal. Berkes Ottó főigazgató, a keszthelyi ifjúság főnevelője, mélyen a lelkébe nézett, amikor az ablak gondolatát kitervezte. Pompás és hozzám méltó gondolat volt az ifjúság példaképét, az ifjúság elé állítani mindennapi életben. A legteljesebb hála illeti őt, és Reisl Imre városbíránkat, a nagyok és kicsik mindenkori pártfogóját, aki az anyagi eszközöket rendelkezésre bocsátotta. Mert bizony, és ezt most eláruljuk, az ablak több ezer pengőbe került. Igaz, hogy a kép művészi munka, s dicsőségére válik Róth Miksa festőművésznek. Az üvegablak egy csodálatos alkotás, egy érték, melyet meg kell őriznünk, hogy továbbra is példa legyen a fiatalság előtt, és gazdagabbá tegye a gimnáziumot és Keszthely városát.